József Attila, a Dunánál. A rakodópart alsó kövén ültem. Néztem, hogy úszik el a dinnyei. Alig hallottam, sorsomba merülten, hogy fecseg a felszín, hallgat a mély. Mint a szívemből folyt volna tova, zavaros, bölcs, és nagy volt a Duna. Mint az izmok, ha dolgozik az ember, reszel, kalapál, vájogot vet, ás, úgy pattant, úgy feszült, úgy ernyedett el minden hullám és minden mozdulás. És mint édesanyám ringatott, mesélt, és most a város minden szennyesé.